Ősidők óta a növények az egészséget jelentik a világnak. Az idők változnak, és szükségessé vált, hogy használni tudjuk a naponta fejlődő tudományos módszereket és eljárásokat. A modern ismeretszerzést az indokolja, hogy alaposan megismerjük a természetet, mely az emberi egészség megőrzését jelenti. Már az emberi fejlődés nagyon korai szakaszában a növények nem csak élelemként szolgáltak, hanem segítettek az embereknek megszabadulni betegségeiktől. A régi korok embere körülbelül 20 000 fajta növényt használt. Napjainkban ebből körülbelül 5 000 fajtát ismernek, és egyre több kutatást folytatnak, hogy még jobban megismerjék ezeket a növényeket. A vágy a természet erejének és a tudományos fejlődésnek egyesítésére megalapozta egy olyan technológia kialakítását, amely lefektette a biológiailag aktív étrendkiegészítők gyártásának alapját. A statisztikák azt mutatják, hogy 12 Vision kapszulát fogyasztanak a világon minden másodpercben. Ez több mint 15 millió embert jelent, akik fontosak saját maguknak, és egészségük megőrzéséért legalább egy kapszulát fogyasztanak, egy vagy akár több termékből is minden nap. Vajon mi a titka a Vision biológiailag aktív étrendkiegészítőinek, kik és hogyan készítik el, és milyen úton jut el hozzánk? Mielőtt ellátogatnánk a gyárban, derüljön fény arra, hogy kik készítik ezt a sokféle gyógynövény koktélt, kik azok, akik a frissen kifacsart szőlőléből, a ginkgo biloba egyesítésével és béta-karotin hozzáadásával olyan formulát alkottak számunkra, mint például az Antiox. Philip Chappell vagyok, az Arkofarma kutatási és fejlesztési igazgatója. Az én feladatom a fejlesztés, a biológiailag aktív étrendkiegészítő formába öntése. Először felmerül az ötlet, aztán felmérjük, vajon az embereknek tényleg szükségük van erre a termékre, illetve segíthet-e nekik az egészségmegőrzésben. Mindezek után a tudósok következnek. Ők döntik el a rendelkezésre álló gyógynövényekből válogatva, újakat keresve, hogy melyekből készüljön a termék. A részlegek csak együtt dolgozva tudják az összes szükséges anyagot beszerezni a legeredményesebb képlet megalkotásához. De mit jelent egy kiváló minőséget választani, hozzájárulni a bioaktív étrendkiegészítő előállításához? Milyen feltételeknek kell megfelelni? Önöket, a nevem Patrice Recan, az Arkofarma beszerzési igazgatója vagyok. Most a tárolás helyszínén vagyunk, ahol egyidejűleg gyógynövényeket és más növényeket tartunk. Azon nyersanyagokat szállítják ide, melyekből a jövőben bioaktív táplálékkiegészítők készülnek. A világ minden részéről szerzünk be gyógynövényeket. Körülbelül a növények 40%-a érkezik Európából, 25%-a Ázsiából, 20%-a Afrikából és 15%-a érkezik Amerikából, elsősorban Dél-Amerikából. Mi körülbelül 600 fajta növényt vásárolunk, amelyek mindegyike szükséges az új laboratóriumi munkához. A növényeket 2 csoportba soroljuk. Az egyik csoportot alkotják a természetes környezetből származóak, a másik csoportot a speciális körülmények között termesztett növények. A bioaktív táplálékkiegészítők előállítására mi előnyben részesítjük a termesztett növényeket, melyek megbízhatóbbak. Az Arkofarma irányelve elsősorban megtalálni minden szükséges összetevőt a természetben, olyan környezetben, ami a növényeknek természetes, és ezzel egy időben a legmagasabb minőséget biztosítani a gyártás folyamatában. Szóval Döban vagyok, minőségellenőrző igazgató, jó napot kívánok! Ez a mi laboratóriumunk, ahol valamennyi alapanyagot tesztelünk, elemzünk és ellenőrzünk, mielőtt elküldenénk a gyártóegységünknek. Ami a legfontosabb számunkra ennél a szakasznál, gondoskodni arról, hogy ne merüljön fel mellékhatás, amikor fogyasztja a mi biológiailag aktív táplálékkiegészítőnket. Meggyőződésünk, hogy ezen termékek kiváló minőséget képviselnek és versenyképesek. A legmodernebb teszteken keresztül haladva a nyersanyag eléri a következő szakaszt, a hűtött törést, hűtött aprítást. Mazin vagyok, az ipari osztály vezetője. Nos, így néz ki az első szakasz a mi gyártási folyamatunkban. A növényeket beszállítják a raktárakból. A növények már keresztül mentek egy előzetes kezelésen, így most megtisztítjuk a baktériumoktól, majd megőröljük. A növényeket folyékony nitrogénnel kezeljük, majd egy darálóba helyezve porrá őröljük, melyet tovább vezetünk és összekeverünk, hogy előállíthassuk a táplálékkiegészítőt. Az őrlés -196 Celsius fokon történik, és ami nagyon fontos, hogy a növények porrá őrlődnek. Ha a szemek az előírt nagyságnál, azaz 1 mikronnál nagyobbak maradnak, a kapszulában lévő aktív összetevők egyszerűen kilökődnek az emberi szervezetből, még mielőtt azok hasznos anyaggá válhatnának a táplálkozás során. A különösen alacsony hőmérséklet, amelyen az eljárás folyik, oly módon van megtervezve, hogy ez megóvja a növények hasznos anyagtartalmát. Egyébként ez az egyik legtisztább és a növényi csíráktól legmentesebb gyártási eljárás. És a növények sajátossága, hogy ilyen körülmények között nem eléggé tartósak. Következésképpen döntő jelentőségű, hogy a keveréket a megfelelő feltételek között tartsuk, ami pontosan a zselatin kapszulát jelenti. Vessünk rá egy pillantást.
A zselatin kapszulákkal lehetséges a gyógynövények hatóanyag tartalmának sikeres megőrzése, akár szélsőséges hőmérséklet ingadozások között is. Tegyük fel, repülőgéppel utazik, és a csomagját a podgyásztérbe helyezik, ahol akár -30 fok is lehet, vagy épp a napsütést élvezi +40 fokon a tengerparton, és be akar kapni egy Nature Tent. A kapszulával vagy akár annak tartalmával egyik esetben sem fog semmi történni. Így a növények maximálisan segíthetik Önöket. Emanuele Frard vagyok, az Arkofarma minőségbiztosítási igazgatója. Mi állítjuk elő a biológiailag aktív étrendkiegészítőket és a kozmetikumokat. Az egészségügyi minisztérium rendszeresen különböző bizottságokat küld, hogy ellenőrizzék a működésünket. Rendelkezünk BPF és GMP jó gyártási gyakorlat bizonyítványokkal, melyeket 3 évenként újítunk meg. Mit jelent ez? Azt, hogy a rendszeres, mindenre kiterjedő minisztériumi vizsgálatokat követően mind a nyersanyag, mind a technológia területén teljes mértékben megfelelünk a nemzetközileg elfogadott követelményeknek. Ezek alapján biztosíthatjuk minden fogyasztónknak, hogy a mi termékeink és kapszuláink, melyeket készítünk, a legkiválóbb minőségűek. Itt pedig kapszulákba csomagolják a terméket. Minden egyes kapszula teljesen azonos az élő növényjel. Kiemelkedő figyelemmel és gondoskodással kezeljük valamennyi kapszulánkat. Minden egyes kapszula minőségi vizsgálatát kézzel végzik, az állagát alaposan megvizsgáljuk, az összetevőket leellenőrizzük, és a méreteket szemrevételezzük, hogy az előírásoknak megfeleljenek. Éppen ezért valamennyi kapszula a dobozban teljesen egyforma, mint 2 borsó. Ne tegyen különbséget köztük. Mégis a csomagolás kész. Ezek után következik még egy fontos lépés, egy másik összeállítási feladat. A kész kapszulákat belehelyezik azokba a mindannyiunk által már jól ismert flakonokba, amelyeket kifejezetten a Vision részére terveztünk és készítettünk, amely a hosszú utazások alkalmával is sérthetetlen marad. A csomagolás alatt is szem előtt tartjuk a minőséget, ami a siker kulcsa.